Gyere, szállj be! Mindenek előtt valamit meg kell kérdeznem tőled. Hogyan ismertél fel ilyen könnyedén? Volt egy fura megérzésem, és a reakciód alapján úgy tűnik bevált. Szóval nem is voltál benne biztos? De buta vagyok. Legközelebb óvatosabbnak kell lennem. Hogyha megkérhetlek, meg tudnád őrizni a titkomat? Ó, ne aggódj, nálam a titkod biztonságban van, és egyébként is hihetetlen, amit csinálsz, hogy engem is megmentettél a rablóktól. Ugyan, bármelyik szuperhős ezt tette volna. Ha nem veszed tolakodásnak, honnan kaptad az erődet? Mióta van ez a képességed, és egyáltalán tudsz mást is a gravitáció befolyásolásán kívül? Először is. Remélem megérted, hogy semmit nem árulhatok el az erőmmel kapcsolatosan, másodszor pedig a gravitáció befolyásolása önmagában nem elég menő? Hogy ne lenne az? Én az egész életemet az univerzum kutatására szánteltem. Valóban? Te az univerzum erőit kutatod? Igen, fizikus diplomám van. Akkor tegyük fel, hogy ha lenne valami gondom az erőmmel, ami persze nincs, akkor tudnál nekem segíteni? Persze, természetesen, legalább így törlesztem az adósságomat, hogy megmentettél. Tessék, itt a névjegykártyám, keresd bátran. Köszönöm. Mi van már? Megbocsátasz egy percre? Persze. Szia, Viktor, mi újság? Xéni, hagyjuk a formaságokat. Hogy halad a projekt? Van valami hír? Halkabban, itt áll a kocsi mögött. Szóval sikerült a közelébe kerülnöd. Igen, de már kezdem magam rosszul érezni, elég normális srácnak tűnik. Xéni, emlékezz arra, hogy miért tesszük. A kutatás. Igen, tudom, de hát akkor is végül is egyszer csak megmentett. Megmentett egyszer, igen, de te milliókat, milliókat, milliárdokat menthetsz meg. Büszkék lennének rád a szüleid. Csak mintát kell venned tőle. Igazad van, veszek tőle mintát. Ez a beszéd. Csak vigyázz, nehogy megsejtsen valamit. Persze, beugrok helyetted szombaton, jó munkát. Bocsi, csak valaki nem tud parkolni. Ó, ugyan már én is sok ilyennel találkozom. Ja, nem ő, én állok rossz helyen, úgyhogy muszáj leszünk arrább gurulni. Ha jól láttam, épp telefonáltál, ugye nincs semmi baj? Ó, nem, csak egy plusz műszak miatt hívtak. Egészségére az úrnak. Miszén hozott erre a szerény helyre, Mózes? Úgy hallottam, itt találtuk meg a város legülésebb tolvaj egy bizonyos sebes. Nagyon hízelgő, de nem sokára mennem kell, úgyhogy ne nyújtsuk tovább az előjátékot. De befásult valaki. Mint minden normális alvilági bróker, én csak szeretem tudni, hogyan haladnak az ügyfelek a megbízásukkal. A te esetedben neked szerencséd van, hogy közvetlen kapcsolatod van a megbízóval. De ez nagyon ritka. Jól halad a dolog, ha erre voltál kíváncsi. Remix elégedett lesz. Nem is vártam más választ. Kezdőként nagy feladatot kaptál. Légy hálás. Lassan vége ennek a melónak, aztán irány a Karib-szigetek. Az első mélka. Tudod, régen én is ilyen kis tolvajként kezdtem, mint te csak tegnap lett volna. Az első milliódból rögtön elmentél a beoltás rituálére? Persze, még szép ez a minimum, hogy befogadjon a rabló társadalom. Figyelj, enélkül nem kapsz nagyobb megbízásokat, és ennek hiányában, hát tudjuk, mi fog történni. Sosem látom többé Rebekát. Pontosan. De majd megmutatom annak a Pedrónak, én is leszek olyan gazdag, és visszajön hozzám a szerelmem. Figyelj, nem akarlak elkeseríteni, de Pedro ott van a legjobb rablók listáján. Talán már a top 10-ben is van. Fentről lehet nagyot bukni, Mózes. Itt lent nincs mit veszíteni. Na jó, megbocsátasz. Most dolgom van. Találkozunk a Karib-szigeteken. Főnök, megszereztem a két Resistance Quintessence-t. Nagyszerű. Végre. Szikla, tudtad, hogy ez az élőlény? Képes elviselni a gravitáció 15-szörösét is. Nem tudtam, Remix, de nem voltam könnyű megszerezni. 37 ember halt meg ezért a kis üvegcséért. Persze, hogy nem volt egyszerű feladat. Ez az élőlény a csendes óceán leges legmélyénél. Ritkább, mint a gyémánt.
De ennek köszönhetően az átlagos kapitánynak semmi esélye nem lesz. Igen, de ismered a kockázatot? 2-nél több DNS számodra végzetes is lehet. Pont ezért kell a szupererő. Az ő DNS-e. Stabilizálhatná az erőmet és megállíthatatlanok lennénk. De addig is nem kockáztathat. Ígérem, egyszerre csak 2 képesség. Esküvel csak én tartozom számodra. Hidd el, én se sejtettem, hogy a bérgyilkos, amit fel akarok bérelni, annak vérték van a fején. De ha akkor nem mentesz meg Zangolna elektromos erejével, nem is tudom, hol lennék most. A szomszéd asztalnál sem vitálkoztam. De szerencsé, hogy nem csirkétettek. Aznap megmentetted az életemet, Remix. Bárhogy is döntesz, nem hagylak cserben. Ne aggódj! A kirakós darabjaim kezdenek összeállni. Ha hamarabb tudtam volna, hogy kapok egy fegyvert, biztos nem edzettem volna ennyit. Most megkapja a magáét. Most véged. Még jó, hogy te vagy a zsebes. Másztam, hogy igazi bűnözővel kell megküzdenem. Ha, nagyon vicces valaki, de már nem sokáig. Miért zsebes? Talán nem okultál az eddigiekből? De, tanultam a leckéből. Mi volt ez zsebes? Talán segítség kell, hogy lehozzam a macskád a fáról? Ez nem igaz. Még az energiasugarat is meg tudod állítani? Persze. Tudtam, hogy működik. Csak 2 töltés van benne. De miért is harcolunk, zsebes? Nem hagyhatnánk abba? Amúgy is úgy lősz, mint egy rohamosztagok. Ez meg hova? Ez a fegyver túl veszélyes. Remélem megérted, hogy el kell koboznom. Kapitány, már ennyi elég lesz. Te meg ki vagy? Hamarosan az egész világ megtudja a nevemet. De ez nem az a nap. Hogyan tud mozogni ekkora gravitációban? Hogy vagy erre képes? A legközelebb találkozunk, kapitány. Az lesz az utolsó. She's an itty bitty spider with a itty bitty lighter and a strange jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better protect. Nem tudtam, kit hívhatnék. Át tudnál jönni? Think you're safe, just stay awake. She's moving closer. Yeah, she's an itty bitty spider with a itty bitty lighter and she might just come fall. A legközelebb találkozunk. Az lesz az utolsó. Ki vagy te? Hogy ki? Én vagyok a Széni. Jöttem, ahogy tudtam. Mennyire súlyos a helyzet, doktornő? Hát a jó hír, hogy ez csak felszíni sérülés, mert a kesztyű a nagyját elfogta, de a rossz hír az, hogy fizikus vagyok, nem pedig orvos. A kevlát kibírja, de neked kórházba kéne menned. Azt nem lehet. Bent tartanák napokig, és fel kell készülnöm, hiszen van egy hatalmas gondunk a városban. Miért ezt nem zsebes tette? De ez az ő műve. Szerzett valahonnan egy energiafegyvert. De vele még így is elbírtam volna, ám akkor jött ő. A főnöke. És szerintem ő áll minden mögött. És mit csinál? Épp ez az, hogy semmit. Ott állt, felsegítette zsebest, aztán elmentek. Még a nevét se tudtam meg, de azt igen, hogy készül valamire. De miért nem állítottad meg az erőddel? Nem tudom hogyan, de nem hatott rá az erőm. De nem mozog már annyit, mindjárt kész vagyunk. Egyébként 2018-ban kaptam az erőmet. Az egyetemi nyári szünet alatt meg sem mozdultam a fotelemből, aztán puff, megnyílt előttem az univerzum vagy mi. Hogy érted, hogy megnyílt az univerzum? Még én is csak próbálom megérteni, mi történhetett, de eddig úgy tűnik, hogy mivel 3 hónapig meg sem mozdultam a fotelből,
ezért szinkronba kerültem az univerzum erőivel. Hűha, ez tényleg izgalmasnak tűnik. Egyébként én szerettem az átlagos életemet, sokáig tudomást sem akartam venni az erőmről. Aztán jöttek a szuperhős filmek, és eljátszottam a gondolattal, meg hát, ha megvan az erőm, hogy segítsek másokon, miért ne tenném? Hát, ezt meg tudom érteni. Én egy több generációs kutatócsaládból származom. Nálunk a családban mindenki talált már fel valamit, amivel az emberiség javát szolgálja. És neked megvan már a felfedezésed? Hát, még nincs, de azon vagyok, hogy minél hamarabb meglegyen, és úgy érzem, jó úton haladok. Szerintem biztosan jó úton haladsz hozzá. Én nem vagyok túl sikeres a munkámban. Életem műve talán épp ez a jelmez. Te készítetted? Aha, épp a megmentésed előtti este lett kész. Akkor ilyen nagy szerencsém volt. Mondhatjuk. Talán emiatt is jó, hogy úgy döntöttem, hogy szuperhős leszek. De már többször találkoztunk, és mégsem volt alkalmunk megismerkedni. Lapos Bence vagyok. Dr. Litván Xenia. Litmánen? Apai ágról finn származású vagyok. Külföld. De valójában már 6 éves korom óta itt élek Magyarországon, mivel a szüleim egy sarkvidéki expedíció során meghaltak, és így kerültem a magyar nagyszüleimhez. Ó, igazán sajnálom. Köszönöm, de legalább az örökségben nem illik, mindenki csinálja azt, amihez a legjobban ért, nem? Talán igazad van. Na de te most pihenj csak be nyugodtan. Pihenj csak nyugodtan.